és uraim, ünnepi beszédet mond Orosz Ildikó, a második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola rektora, a Kárpátaljai Magyar Pedagógus Szövetség elnöke. Orosz Ildikó 1993-tól egyik kezdeményezője a Beregszászi Főiskola létrehozásának, amely 2001-ben állami akkreditációt kapott. Azon intézményteremtő nemzedék élvonalához tartozik, akiknek neve összeforrt nem csak a kárpátaljai magyar iskola üggyel, de az egyetemes magyar oktatás és nevelés üggyel is. A Pedagógus Szövetség elnökeként missziójának tekinti, hogy kiemelt figyelmet fordítson a kárpátaljai magyarok oktatási rendszerére, közösségi és művelődési életére.